Sziasztok, engem Szandris vagyok, és ez most csak egy rövid tutorial videó lesz, amiben megmutatom, honnan töltsétek le az Ace of Spice-t, és honnan szedjetek hozzá szervert. Nos, akkor ennek a linkjét küldöm majd nektek leírásban, és ennek a linkjét is. Nincs más dolgotok, csak rámentek, hogy letöltés. Megint egy letöltés. És már szedés le nektek. Ahogy láthatjátok, a vírusírtó semmit nem jelzett, úgyhogy nem vírusos. Le is jött, futtatás. Majd egy ilyen ikont fogtok kapni. Accept, itt most telepíti, és már csak így lesz 3 ilyen diából álló, vagy miből lesz majd. Tehát így a telepítés. Nos, ugye mivel nekem már megvan a játék, ezért nekem most ezt nem kell. És akkor ennek a két oldalnak a linkjét küldöm, addig is.